mint tegnap. Amúgy az igaz. Emlékszel, hogy megittad a pisilődet? A pisidet? Pisilődet. Micsoda? Kinek olyan? Nem Beugyozott a úgy söröm volt. és meg. Mit csináltam? Megittad a pisikédet. Meg megszerelted a Ilyen kocsit. falkamat belemostam a sörbe, utána a csájt kinyaltam. Tényleg? Az a szopál volt. Beleéveztem a csajnak a szájába, utána smároltam vele. Azt a kurva. Hát te nagyon kemény csávó vagy. Emeghúgyozni. Adom volt, én nem tudom. Figyelj, Sanyi, te nagyon durva ember vagy amúgy. Én terrorista végek a sör. Hallod? Hallod, megjártam, nem is meséltem még. Na mondja! Mi a neved? Virág. Virág. Virág, én Borosanynak. Hallod? Mi, hogy hívnak? Micsoda? Borosanyai! Iszom meg, hogy... Ez hülye. Ez egy hülye. Hát már nem mondom. Jöttem idefele Micsoda? a falábúval. Persze, mindenhol átkodunk. Fel lesz YouTube-on. Zotyába, várjál. Ez milyen zotya? Nem az a lényeg, hagyjad, hogy... Nem látom most még meg. Az a lényeg az egész akcióból, hogy... Hát hol megjártunk, básznak. Na mondjad. Kis osztaláson ne kell szállni vonatról, pedig vettem vonatjegyet, még ilyen rekot helyesmény. Hogy nem tudom, hogy tovább vonatjegyet. Kisújjon és vonatpótló busz jött. Ez a buszi azt jelentette, hogy egy flakonnyi bomba van elrejtve a szín alatt. Mondom, újságban olvashatok. Nem egy flakonnyi, egy vagonnyi volt a szín alatt elrejtve. Azt fegyverek övélyesen kellett átszállni. Nem egy flakonnyi volt, egy vagonnyi bomba. Te életed mikor voltál jó? Te, csárbe legyél, mert agyon csaplak. Pont úgy néz ki, mint aki agyon tudna csapni. Betanultul. Az az önbirodalom. Tudod, hogy barátom vagy. Az a röpögés, úristen. Nem hallottam. Azt mondta, hogy a barátod. Na, azért volt. Persze. Barátod? Mondd már hangosan, hogy a barátom. Barátom! Állj meg nekem a nyakszalagodat. Nem adom oda a nyakszalagomat, hát bolond vagy te. Ugye, ezer darabban már, hagyjúgyam már, ilyen még nincs. Hülye vagy te, nem adom oda. Köszönöm szépen, hogy hülye vagyok, hagyjúgyam már. Nem. Nem, bazd meg, ez a kulcsom. Szép vagy nagyon. Ez tény. Együtt jártok? Aha. Ide együtt járunk. Nem baj. Istenes volt nagyon. Ajjajjajjajjajjaj. Csenge egy térdest, hogy adjál neki, hogy... Te mit csinálsz? Nem, hogy tiszta Úgy fekszik, mint Rami Elk, one of your French girls. Támasztal. Ennél rocskábbat nem is tudom. Ugye leszakítja a lábadat. Leteltem ide, bazd meg. Basz meg. De csak milyen szépen ki. Nézd, hogy mogyorogni. Kaján vigyog. Nem baj. Ma belül. Ma bevrugunk? Ezután fogunk inni? Most kezdjük az egészet. Nem jössz össze, nem. Ki a sör? Anyámat nem kéne feljönni, hogy be vagyok rúgva. De fel kéne. Mondd meg neki. Hát van a telefon kimenőd esetleg. Nincs. Pénz, hogy ő Az a baj, nem tudom, hogy hívnak. Anyám vagyok. Nem, de tényleg hogy hívnak? Hallod, nekem még be sem volt. elfelejtettem. Mi a becsületes neved? Álljál föl, szépen mutatkozzál be. Megint. Igen. A becsületes nevedet Álljál szeretnénk föl, mert hallani. utána- Hogy rendezkedjél most már. Na, mutatkozzál be. Most. Kiskáltatom már. Na, becsületes neved. Borosanyai vagyok, egész iszom a vizet. A vizet, mi? De micsoda, nem értettem tisztán. Azt mondom, hogy a Borosanyai Kani ember. És honnan jöttél? Most gondoltam, hogy egy zsidó náci cigány vagyok.
Zsidó náci cigány. Az jó kombó. Nagyon durva kombó. Persze. A legjobb. És hallod? Jössz jövőre is? Aztán még a földön élek mindig. És hogyha elköltözöl a földről, akkor már nem fog figyelni? Neked bedölt a csaj. Sanyi! A csaj csak megfogta egy random pasinak a kezét, hogy nehogy oda menjen a Sanyi. Gondolod? Sanyi. Orsi azt mondta, hogy bejössz neki. Nem, én nem mondtam ilyet. Bejön az élet, már betuglak, mint a tárgyi bizonyítékot. Bőven elég volt annyi, hogy bemutatkozott. Megdúl, mint egy tárgy. Mit mondjam meg? Anyámat fel tudjuk írni. Marian, miért rákülsz? De hogy hívnak még egyszer? Egy utca... Ez jobb, mint a Fábri, bazd meg. Már mindjárt hello, itt vagy? Annyi kirisem egy szám. Azt hittem tényleg megüti, jaj, de megijedtem. Könnyen barátkozol. Hallod, Sanyi? Mutatkozz már be! Nekik szépen, ők nem tudják a nevedet. Mutatkozz be nekik. Mutatkozz már be! Hogy hív? Mi a becsületes neved? Persze. Nem ismernek, te híres Ne vagy. nekem mond, nekik mond. Na most viccelek vele. Dehogy nem. Sziasztok. De mondd a becsületes neved, légy szíves. Vörös